Forris Ferencikából vagyok. Szapiencia Erdély Tudományegyetem első éves filmes, fotós, médiákus kaland. Ez jó volt? Így jó. Így jó. Na jó, hát tehát a zeneírás maga az elkezdődött akkor, amikor neki fogtunk zenélni, de hát azt nem úgy kell elképzelni, hogy leültünk és megírtuk a számot, hanem minden balfaszgitárosok elkezdtek improvizálni, a balfasz énekes elkezdett improvizálni, hazafele menet megírta a szöveget, és akkor kitalálta a dallamot a fejében, és akkor megvolt egy nagy darab szar, tehát kb. Így működött akkor. Aztán később elkezdtünk komolyabban dolgozni, akkor leültünk, megírtuk az instrumentál részeket, én kitaláltam hozzá az éneket, vagy pedig megírtam én, általában úgy volt, hogy megírtam én hideg gitáron, megvoltak az akkordok, megvolt a zene, megvolt a szöveg, és akkor ők többiek hangszerelték nagyjából. Aztán most már újabban, most már megírom az egész számot, tehát hogy dobott, basszus, stb. És aztán esetleg átküldöm valakinek, aki esetleg jobban ért a gitárhoz, meg a basszushoz, és akkor még ők is belepiszkálnak. I turn my face towards the sun. Should I stay? 4 év zenesuli, de már semmit sem tudok szinte, úgyhogy... Hát azért énekeltem mikrofon nélkül, aztán nekifogtam mikrofonnal is énekelni. Hát 9-ben volt zenesulis haverem, hívott a zenekarába énekelni, és akkor nekifogtunk énekelni egy csomó szarságot. Aztán később kezdett jobb lenni idővel, de kb. Így. De ne úgy képzeld el, hogy zene volt, hanem úgy képzeld el, mint valami zajt. Most velük elmentünk valamilyen fesztiválra, és volt egy erőszakos gitárosunk, aki azt mondta, hogy nem volt erőszakos, csak nagyon akart egy számot írni, és nem volt időm megtanulni a szöveget, hanem felírtam egy kis cetlire, és koncerten előszedtem, és cetliről olvastam a szöveget. Én nem akartam, de többiek akarták. Ráadásul nagyon szar volt a hangosítás, és akkor koncert után nagyon csúnyán lebasztam a hangosítót, amit soha nem kell csinálni. Tehát, hogy szar a hangosítás, akkor is megköszönöd, mert ha nem, akkor még jobban elbasszák. A hangosító fel volt baszódva. Igen. Na, picsán. Nagyon zavarban vagy, és muszáj így, akkor szállad ki a szám. Hát ez elég nehéz kérdés, hogy miért zenél az ember. Hát egyszerűen szeretem, ezt szeretem a legjobban csinálni alapjában. Mindig vannak olyan dolgok, amiket szeret az ember, van, amit nagyon szeret, van, amit kevésbé, de van, amit nagyon szeret, van, amit szeret, csak stb. A zene az, amit a legjobban szeretek csinálni. Hát mit tudom én, ami most újabban hatással van rám zeneileg, az például a Biffy Clyro. Nem tudom, hogyha is. A hangunk is hasonlít egy kicsit, de nem azért. Én kórusban basszust énekeltem, újabban most már olyan bariton fele járok. Hát én azt hiszem a C-t vagy az A-t szeretem, úgyhogy az a kettő közül kell válasszak. Általában vagy C-vel, vagy ha valamit írok, akkor bármi legyen, az mindig C-vel vagy A-val kezdem, aztán majd transponáljuk fel, jobbra-balra átalakul, de kb. Ezeket szeretem. Van olyan program, ami szépen lekottázza nekem, nem kell szarakodjak. Utoljára Budapesten voltam, de hát az nem volt igazából zenés, csak 2 számot kellett eljátszódjak, egy zeneszerző haverem írt 2 számot egy zeneszerzői versenyre, és akkor elénekeltünk ott 2 számot, de hát az nem volt nagy zenélés. Az utolsó koncertünk az könyv héten volt a Bánffy Palotában. De mind poénok jutnak eszembe. Akkor lovagoltam a kutyámon. Megállt a melegítés. Kawapa cristallina, asha soki tajdezőna. Nem tudom tovább. Mondd, mit kell látnom még. Mondd el végre, meddig hallom még. Akkor fáradt, ahogy mellé beszél. Mondd el végre, meddig várja. Az első, az utolsó esély. Érted már, nem csak magamért.
mesét.